József Attila, Balaton szárszó. Zúg már az ősz, gyűlik és kavarog, fehér habokba szaggatja a zöldet. Fogócskáznak az apró viharok, az ablakban a legyek megdögölnek. Nyafog a táj, de néha némaság jut az eszébe, s új derült le abban. Tollászkodnak a sárga lombú fák, fél lábon állván a hunyorgó napban. Kell már ahhoz a testhez is az ágy, mely úgy elkapott, mint a vízek sodra. Becsomagoljuk a vászonruhát, s beöltözünk szövetbe, komolykodva. Míg nyugtalanul forgott a nagy lágy habokon az éj, a csónak alatt hűvös öblögetést kotyogván, én nyugtomat ott lelem piros ölben, amint a szeszély meg a természet gyönyörűn lecsapott rám. Én fáztam előbb, mert ősz volt már, s aki emberi lény, az mind szomorúbb, mikor újra tanulna remegni. Kettős remegést tölt. Vágy s hűvös árnyak így ősz elején, mikor elkezdenek a szelíd öregek köhögetni. Je n'ai pas de temps excepté que de je t'aime. Költeni csak ezt tudtam, mert mindig elaludtam, hisz annyiszor öleltem, ahányszor rájaleltem. Szemüveg volt az orrán, az alól nézett le én rám, s amikor magamhoz szorítottam, a szemüveg alatt hunyta le a szemét. Pedig mindig zavarják az embert. Szívemben bizony kiindult, mikor a vonat indult. De nem sokat merengtem, esett, hát hazamentem. 100 gramm dohányt hagyott rám, hogy legyen cigarettám, s nem álmot, hanem alvást. Nem látjuk többé egymást.